Miért alapított Széchenyi István kaszinót? Ebben a videóban Friedrich István könyvéből fogok részleteket felolvasni. A könyv 1914-ben került kiadásra, és a címe Gróf Széchenyi István élete. Az akadémia eszméivel körülbelül egy időben támadt Széchenyi elméjében a kaszinó gondolata. Mivel azonban ennek az intézménynek a haszna inkább kézzelfogható volt, és felállítása is sokkal kevesebb nehézségbe ütközött, mint az akadémiái, erre nem kellett évekig várakozni. Csírája az a klub volt, melyet Metternich a reformeszmék fészkének tartott. A Pozsonyban csak szálló vendégképpen tartózkodó követek és főrendek szívesen töltötték estéket Széchenyi István vagy Károly György lakásán, hol az országgyűlés hasonló gondolkodású tagjai minduntalan együtt voltak. Látván a klub sikereit, az összejövetelek és gyakori érintkezés hasznát, Széchenyi elhatározta a kaszinó megalapítását. Terve kivételével azonban várt az országgyűlés végére, amikor már Pesten is inkább össze lehetett gyűjteni az érdeklődőket. Mert a kaszinót Pestre szánta. Nem csak az volt a terve ezzel az új intézménnyel, hogy a nagyurakat összegyűjtse, hanem az is, hogy Pestre gyűjtse össze. Ezt a célt tartotta szemei előtt már az évekkel korábban készített lóverseny terveiben is. A versenyekkel a lótenyésztés emelése mellett a főváros látogatottságát és igazán fővárossá lételét is előmozdítani akarta. Tagokat előbb is verbuvált, és 1827. január 27-én például éppen a tagok gyér jelentkezése miatt zördült össze Wesselényivel, aki úgy látszik határozottabb politikai színezettől remélte a kaszinó iránt való érdeklődés növekedését. Miután a kaszinó felállításához okvetlenül szükséges számú tag együtt volt, 1827. június 10-én Báró Brudern József elnöklete alatt végbe ment Pesten, a Dorottya utcai Vogelházban az alakuló gyűlés. Az elnökön és Széchenyien kívül 45-en jelentek meg. Széchenyi ismertette a felállítandó intézmény célját. Kaszinó felállítását, mondá, azért óhajtja, és azért dolgozott rajta másokkal együtt nevezetesen Pozsonyban, az országgyűlés alatt, hogy a londoni, párizsi, gráci, prágai és több kaszinók példáján, idézet, a mi hazánkban is legyen egy olyan megkülönböztetettebb, díszes összegyülekező hely, melyen főbb és előkelőbb, s jobb nevelésűek, eszes, értelmes férfiak a társasági rendek mindenik osztályából egymással vagy barátságos beszélgetés véget találkozzanak. Vagy többféle politikai újságokat, mint amilyeneket rendszerint a kávéházakban találni lehet, s hasznos gazdasági, tudományos, művészi hónapos írásokat olvashassanak, magukat pedig az üres óráikban illendően mulathassák. Vagy ha történnék, hogy ezutánra több magyar főúri házak az esztendőnek nagy részét itten Pesten töltenék, ezek közül azok, akik külön házat nem tartanak, a kaszinóban egyúttal kények szerint való vendéglőt is lelhessenek, és így azt, ami az életnek gyönyörűbbé tehetésére nézve idegenben bőven feltalálnak, nálunk, hazánkban is lassanként mindinkább pótolva leljék, és ezáltal folyvás többen és többen ide szokjanak. Első helyiségüknek a Vogelház első emeletét tartották meg, amelynek bebútorozásához és felszereléséhez, kevés lévén még a kaszinó vagyona, egyesek is hozzájárultak. Így Széchenyi István és gróf Keglevics Gábor ezüstneműket kölcsönöztek, gróf Károlyi Lajos üvegcsűrjét nyitotta meg a kaszinónak, könyveket pedig az évkönyvek tanúsága szerint sokan ajándékoztak. Irodalomra különben mindjárt az első években elég sokat áldozott a kaszinó, s ami talán még fontosabb volt, tagjait szelíd nyomással serkentette a magyar irodalom pártolására. A kaszinó felállítását örömmel fogadták, és attól sokat vártak mindazok, kik a magyar társadalom magyarrá válását, a különböző társadalmi osztályok összebarátkozását, és a modern reformeszmék terjedését szükségesnek tartották, és mindenfelé akadtak követői Széchenyi és társai példájának. A pesti példát csak hamar követte a vidék is. Az elkövetkező években kaszinók nyíltak például Sátoraljaújhegyen, Marosvásárhelyen, Egerben, Tordán, Nagyenyeden, Szatmáron, Pápán. És ettől az időtől kezdve a közvélemény irányításában a kaszinók nem csak versenytársaikká lesznek a vármegyéknek, de annyiban túl is szárnyalják azokat, amennyiben a nemességet és a polgárságot egymáshoz közelebb hozzák, s valóságos tényezőivé válnak a közművelődésnek részint azáltal, hogy lehetővé teszik az eszmecserét,
részint, hogy megkedveltetik az értelmiséggel a könyveket és a hírlapokat.